A mai nap elmarad. Itt az ideje semmit tenni. Mikor voltál utoljára 10 másodpercig csendben? Ha most sem tudtál csendben ülni, akkor mesd el ezt a videót későbbre. Ha viszont igen, megmutatom neked a semmittevés művészetét. Gondolj arra, ami mostanában a legjobban bánt, és kezdj el vergődni. Ülj le, és gondolj azokra az emberekre, akikre mostanában sokat szoktál, és csak sóhajtodsz. Fedezd fel a teret, ami körülvesz. Mi az, amit megváltoztatnál? Mondjuk legyenek feje lefelé a bútorok? Ez így elég fán, de semmi értelme. Vajon hány zoknim van? Hű, ez elég sok. És ha kupacba teszem őket? Így is elég sok. Volt ezeknek értelme? Nem volt. Fán volt? Eléggé. Nem kell, hogy mindennek értelme legyen, amit teszel. Hallgass az intuíciódra, és lesz, ami lesz.